Hayley Dean megoldja, gyilkos ítélet. Jó hét, Walter! Na, ezt már szeretem. A városban sétálni egy gyönyörű nővel az oldalamon. Csak örülsz, hogy nem kellett eljönnöd velem futni. Örülök, hogy megúsztam, és még jobban, hogy veled lehetek. Mire fel a sokból? Hát arra, hogy nem sokára évfordulónk lesz. Tényleg? De... Tudom, az első randi évfordulója. Ez szívem ütött. Bocsánat, de írtó cuki vagy, amikor megijedsz. Na jó, megbocsátom. Szóval ott tartottam, hogy ünnepelhetnék. Nem hangzik rosszul. Klassz! Ékás, ez nem... Léton Morel. 4 hónapja van feltételes szabadlábon, és már is önéletrajzot ír. Az emberek imádják az igaz történeteket, őt ráadásul kiengedték. A gyilkosságok lélektana tényleg népszerű, de azért lesznek páran, akik nem örülnek. Minden rendben. Te voltál az ügyész segítője. Nem lehet most könnyű. Én jól vagyok, de Paulina sajnos nem igazán, és a kerületi ügyész figyelmét nem terelheti el ilyesmi. A média tényleg nem bánt kesztyűskézzel vele. Be kell mennem az irodába. Elvigyelek? Inkább sétálok. Szia! Hayley Dean! Mr. Morel! Nem láttam, mióta kiengedtek. De ne aggódjon, nem vettem zokon, amiket a tárgyalásom mondott. Pedig komolyan gondoltam, maga rács mögé való. Úgy tűnik, George állam nem így gondolja. Jön ma este a dedikálásra. Milyen kár. Elvégre szerepel a könyvbe. Ne féljen, nem mondtam rosszat magáról, nem úgy a barátnőjéről, Paulináról. Az államügyész nem illik a kereszt nevén szólítani. Ő és én az érem két oldala vagyok. Jobban hasonlít rám, mint amennyire szeretne. Szerintem ő nem így látja. Azért elhozhatná ma este. A rajongóim biztos imádnák a feszültséget. Örülök, hogy összefutottunk. Vigyázzon magára. Nem is tudom, Fincher. Nem félek tőle, de valahogy az volt az érzésem, hogy történni fog valami. Mi történhetne? Nem tudom, de semmi jó. Még ha jók is a megérzéseid. Clayton Morelt akkor sem akadályozhatod. Tudom. Feltételesen van. Rendszeresen jelentkeznie kell. Bármikor meglátogathatják, és a szomszédja minden lépését figyel. Walter Faraday. Jó, de akkor is nyugtalanít. Igen, megértem. Beszéltél Paulinával? Igen, hívtam, de épp meetingem volt. Majd ezután beugrom az irodába. Ez jó ötlet. Jól jön egy barát. Amilyen te is vagy. Na, olyan legjobb barát. Az meg milyen? Na, segít megenni a kajádat, ha nem vagy elég gyors. Hé, el a kezekkel a kajámtól. Oké. Viszont tanácsot kérnék. Ki vele? Ajándékot vennék meg önnek. Egy gyűrűt. Gyűrűt veszel meg önnek? Csak egy példa volt. Nem. Egy gyűrű nem csak egy példa. Meg akarod kérni meg ön kezét? Na. Fincher, ugye érted, hogy nőknek nem veszünk gyűrűt csak úgy? Miért? Az is csak egy ékszer. Nem. Nagyon nem. Meglátja a gyűrűs dobozt, és rögtön azt hiszi, hogy lánykérés. Mi a helyzet a karkötőkkel? Az jó. Milyen alkalomból? Ja, a születésnapja. Mikor lesz? Vennék neki valamit. Ja, még sokára. Nem is arra kapja. Tudod, csak úgy. Értem. Uh-huh. Oké. Csak úgy, mi? A fenébe. El kell intéznem pár dolgot. Később beszélünk, még benne vagy? Fincher, hová mész? Én vezettem. Ez így van. Igen, ez így van. Ez a sok munka, tudod, leköti az agyamat. Kösz a kaját, mert jó vagy, haver? Igen, polgármester úr, rajta vagyunk az ügyön, és ígérem, nap végére előkerítjük az eltűnt felvételt is. Köszönöm!
Rosszkor jöttem. Ó, Hayley, dehogy is. Emlékszel Alex Mathers-re? Hogyne. Hello, Alex. Mintha csak tegnap kezdtünk volna együtt. És milyen sokra vitted azóta? Már közvetlenül az államügyész alatt vagy. Alex, akkor utána néznél ennek a dolognak? Hogyne. Köszönöm. Jó volt látni, Hayley. Téged is. Kissé feszült itt a hangulat. Kész bolondok háza. Én egy pontos ember vagyok, de most hirtelen több fájlom is eltűnt. Elfelejtek meetingeket, mintha minden ellenem lenne, nem is értem. Valami elvonja a figyelmedet. Mégis mi vonná el? Nyilván tudsz Clayton Morrell könyvéről. Még a megjelenés előtt küldött nekem egy példányt, és meghívott a mai dedikálásra. Elolvastad? Kisen nyitottam. Bevallom, engem egy kicsit padlóra tett. El sem tudom képzelni, hogy te mit érzel. Hayley, tudom, hogy csak segíteni akarsz. De hidd el, nem kell terapeuta. Viszont rendbe kell szednem az aktákat, Clayton Morrellt meg gyorsan kiűzni a fejemből. Értem, csak szólj, ha mégis úgy gondolnád, hogy beszélnél róla. Szólni fogok. Na jó. A felesége meggyilkolásáért elítélt Clayton Morrellt egyetlen meghallgatás után helyezték feltételesen szabadlábra, ami önmagában példátlan a jogi történelemben. Ám alig, hogy kijött, már is turnézni kezd az új könyvével. Igen, jól hallották, egy könyvvel. Az életéről mesél benne, többek közt a felesége Tamara meggyilkolásáról van bőr a képén. Szia! Hoztam neked valakit. Hello. Amelia, jó újra látni. Örülök, hogy kitartott Sabrina mellett. Biztosan nagyon nehéz volt az elmúlt pár hónap. Nem is tudom, mi lett volna velem, ha nincs Sabrina. Ránk mindig számíthat. Köszönöm. Clayton könyve a nővérem megöléséről sajnos jobban megvisel, mint gondoltam. Nos, ez érthető. De van még más is, igaz? Láttam a könyv plakátját. Van rajta egy váza, amit a nővérem a szüleimtől kapott nász ajándékba. Ez nagyon fájhat. Nem elég, hogy visszaköltözött a házba, ahol megölte Tamarát, hanem a dolgai között él, és bevallom, elborult az agyam. Mi történt? Elmentem a házhoz. A pótkulcs még ugyanúgy a postaláda mögött volt, ahol Tamara tartotta. Ahogy bementem volna, valami megállított. Mintha a nővérem ült volna a tornácon, és szólt volna, hogy ne menjek be. Épp megfordultam, amikor Clayton hazaért. Elkértem tőle a vázát, erre azzal jött, hogy távoltartási parancsot fog ellenem kérni, mert folyton a ház körül ólálkodom. Ez igaz? Nem, már 10 éve nem jártam ott. A váza is csak a plakátról jutott eszembe. De az egy családi örökség, neki semmit nem jelent. De nekem mindent. Nem gondolkodtam. Tanár vagyok, ha bepanaszol, elveszítem az állásomat. Ismerek néhány embert a rendőrségnél, meglátom, mit tehetek. Vajon miért érzem azt, hogy nem csak dumcsizni jöttél? Jól gondolom, hogy rálátsz a távoltartási kérelmekre. Mi a név? Clayton Morrell. Csak nem zaklat valakit. Azt jelentenem kell a felügyelőtisztnek. Azt állítja, hogy őt zaklatják. Lássuk, adott-e be kérelmet. Igen, panaszt nyújtott be Amelia Lincoln ellen. A volt sógornője, ugye? Igen. Tehetünk valamit? Tudod, mi a szabály. Csak a panasztevő vonhatja vissza. Tudom, csak reméltem, hogy van más megoldás is. Kösz, hogy elkísértél. Fú, írtózom az egésztől, de inkább nyilvános helyen beszélek vele a panasz visszavonásáról. Nem hagytam volna, hogy egyedül gyere. Hol vannak az emberek? Azt hittem, nagy durranás lesz. Ja, sok embernek morbid az érdeklődése. Elnézést, elmaradt ma a dedikálás? Igen, attól tartok. Az író sajnos nem tudott eljönni. Nem visznek egy példányt? Nagyon jól megírt könyv, ember közeli. Nem, kösz, én elég jól ismerem a történetet. Maga a Harry Dean, igaz? Az ügyész csapat tagja volt. Igen, így igaz. Frank Berlé vagyok, én is ott voltam. Egyetem óta ismerem Claytont. A főiskola óta? Igen. Második évben jöttem éjszakról, és itt ragadtam. Mármint másodévben? Igen, persze. Szinte már el is felejtettem, mit hogy hívtak. Érdekes, hogy Clayton még a barátja. Tudom, nem leszek népszerű, de én elhiszem Claytonnak, hogy baleset volt, és azért lőtte le Tamarát, mert betörőnek hitte. Ő a barátom. És kitartok mellette. Szerencsés, hogy ön van neki. Nem biztos, hogy ezt ő is így gondolja, különben nem mondta volna le a dedikálást. Megindokolta? Még mindig nem érem el. Ami nem meglepő. Hayley Dean. Maga mit keresett? Derek Robinson. Még mindig maga Clayton ügyvédje? Nem, mintha
köze lenne hozzá, de igen. De minek neki ügyvéd? Pont az olyanok miatt, mint maga, akik nem hagyják nyugodtan élni. Clayton leülte a büntetését, kiengedték, és vannak jogai, mint bárkinek. Beleértve a magánélethez való jogot. Nem a saját házában akartam beszélni veled, de úgy tűnik, nincs más választásom. Gondolod, hogy meghatja a józan érvelés? Nem, de tartozom ennyivel Améliának. Sokat szenvedett. Szerinted ő a leskelődő? Én elhiszem neki, hogy nem. Ott egy autó. Lehet, hogy két kocsijuk van a feleségével, és a másikkal mentek. Csak nem a dedikálásra. Lehet, hogy lemondta. Nem olyannak tűnik, aki megtartja a szavát. Igaz. Ugyanakkor narcisztikus is. Nem hiszem, hogy kihagyna akár egy alkalmat is, ahol ő lehet a középpontban. Valami nem stimmel. Clayton Morell halottnak tűnik. Igen, kopogtattunk, de nem jött ki. Így hátra jöttünk, és megláttuk. Hívtuk a 911-et. A távoltartásiról akartatok beszélni vele? Az este hátralévő részében itt leszek. Majd reggel tudtok hivatalos vallomást tenni. Meg lesz. Walter Faraday-jel beszéltél már? Kivel? Az utca túloldalán lakik. Önkéntes megfigyelő. Körbejár pár emberem, de miért érdekes ő? Szemtanú volt a 10 évvel ezelőtti eseménynél, de végül nem tanúskodott. Paulina aggódott, félt, hogy visszafelésül el. Alkohol problémái voltak, ez gondot okozott volna. És szerintetek Mr. Faraday most a saját kezébe vehette az ügyet? Nem tudom, képes lenne gyilkolni, de a tárgyalás után abba hagyta az ivást, és esélyes, hogy láthatott valamit. Nos, Clayton Morell csak 10 évet ült. Gondoltuk, hogy valami történni fog vele, de azt nem, hogy végül őt is meggyilkolják. Ezt én sem hittem. Ez vezető hír lesz. A főnök és a polgármester gyors megoldást akarnak. Van már valamitek? Nincs. Se gyilkos fegyver, se betörésre utaló jel. Akkor ismerhette. Vagy simán beengedte. Még nem értem el a feleségét, Naomit. A helyszínelők dolgoznak, de eddig csak egy részleges cipőnyomot találtak a test mellett. Furcsa, hogy a gyilkos semmi nyomot nem hagyott, csak pont egy lábnyomot. Az biztos, hogy gyilkosság volt. Sokszor megszúrták. A boncolás után többet tudunk majd a gyilkos fegyverről. Megérkezett a kerületi ügyész. Oké. Tényleg meghalt? Igen. Gyilkosság? Igen. És hol van? Most kerületi ügyészként vagy itt? Mi másért lennék? Az áldozat iránt érzett dühöd miatt. Nem értem a hangnemedet, Hayley. Paulina, mindenki tudja a sztorit Claytonnal. Szétszórt voltál az irodában, az új könyve pedig indíték lehet. Ezen a helyszínen nem kellene itt lenned. Menj csak, majd én intézem. Kösz, Finch. Most nagyon legyen nyitva a szemetek. Rendben. Nagyon fontos. Meg lesz. Ne aggódj. Oké, ennyi elég is lesz. Köszönöm nektek. Van már nem? Még nincs szemtanú. A szomszéd Walter Faraday, akit mondtatok, nincs otthon. Az utcán járőrök, még folyik a helyszínelés. Szóval látni fogjuk, hogyha hazajön. És a feleség, Naomi Morell? Még nem beszéltem vele. Nem volt a városban. Most jön visszafelé. Szia, Monty. Jonas. Épp időben. Mondd, hogy találtatok valamit. A halál beálltának ideje este 8, plusz-minusz 1 óra. Úgy tűnik, egy közönséges konyhakéssel szúrták le. Hirtelen felindulás? Talán. 6 szúrás érte, az első egyenesen a szívén, ami azonnal megölte. A többi 5-öt már a halál beállta után kapta. Hűha! Előre eltervezte, és aztán belelendült. Bosszú lehet? Nagyon valószínű. Mi a helyzet a cipő lenyomattal? Még vizsgálják. Jelenleg az az első számú bizonyíték, amin keresztül bárkit a helyszínhez köthetünk. Biztos van néhány gyanúsított. Túl sok is. Hayley, te ismered az ügyet. Mi a meglátásod? Az, hogy Clayton Morellt ilyen korán kiengedték, bizonyára sok mindenkit meglepett. Itt van például Amelia Lincoln. Beismerte, hogy összetűzésbe került az áldozattal, aki szerint még zaklatta is őt. Az indíték adott. Nyilván felzaklatta, hogy kiengedték a nővére gyilkosát, de nem tudom elképzelni, hogy gyilkolna. Lehet, hogy a panasz volt az utolsó csepp. Montgomery nyomozó. Köszönöm. Naomi Morell úton van ide.
Kaptam 10 SMS-t, amiben semmit nem mondtak. Arra jövök haza, hogy a házam tele van zsarukkal. Ők csak annyit mondanak, hogy be se engednek, amíg nem beszéltem Montgomery nyomozóval. Tessék, itt vagyok. Abszolút, az akaratom ellenére. Mi a franc folyik itt? Mrs. Morrell, igyekeztünk diszkrétek lenni, de... Személyesen akartam beszélni a férjéről. Bármi legyen, nem Clayton volt. Megyek a sajtóhoz, ha nem engedik el. Attól tartok, erre nem lesz szükség. Sajnálom, asszonyom, de a férje tegnap este elhunyt. Meghalt? Hogyan? Úgy gondoljuk, megölték. Megölték? Hát, tud olyanról, akivel nem jöttek ki jól? Igen. Az egész rendszer ellene volt. A rendőrség, a kerületi ügyész, sorolhatnám. Mikor beszélt utoljára vele? Nem tudom. Pár napja. Egy barátomnál voltam Macon-ben. Meddig volt távol? Az a kérdés, van-e alibim? A tényekről szeretnék meggyőződni. Csütörtökön mentem, és ma jöttem. Claytonnak voltak esetleg tervei az ön távolléte alatt? Vendégek, találkozók, ilyesmi? Nem. Ha tudni akarja, kitette, kezdje a söprögetést a saját házatáján. Nem vennék rá mérget, de Naomi Morrell nem volt teljesen őszinte velünk. Szerinted tudja, ki a gyilkos? Nem tudom, lehet, hisz még csak fel sem zaklatta az eset. Azt mondják, mindenki máshogy gyászol. De ő számító volt, mintha a gyász helyett már tervezett volna. Igen, gyanús. Ugyanakkor ki menne hozzá egy korábbi feleség gyilkoshoz? Lehet, hogy olyan, mint a férje. Az empátia hiánya megmagyarázná a reakcióját a férje halálára. Elég ijesztő. Szerinted ő a gyilkos? Beszéltek a Macon-i baráttal, igazolta az alibijét. De te nem hiszed el. A tény az tény, az meg csak megérzés, hogy nem volt őszinte. Monty jól sejtette, nagy hír lett az ügyből. A sajtó csak nehezíti a dolgot. Igaz, ott nyűsögnek mindenhol. Derek. Haley? Beállt a jó fiúhoz. Nem ugranék át egy süllyedő hajóról egy másikra. És hogy viseli? Hogy viselem? Clayton... Az ügyfelem volt, és most már nem az ügyfelem. Nos, nem mondom, hogy barátok voltunk, de nem érdemelte meg, hogy meghalljon. Igen, ahogy az első felesége sem. Leült, ami járt, megérdemelt még egy esélyt. Őszinte részvétem. Nem őszinte. És a maga helyében vigyáznék, hogy a következő napokban kivel mutatkozom. Ezt meg hogy értette? Fenyegetésnek tűnt. Nekem is annak hangzott. Megyek, megnézem Paulinát. Jól van. Utána tudod, hol találsz. Ha a Paulinához jöttél, nagyon elfoglalt. Megértem, csak gyorsan beköszönök hozzá. De tényleg gyorsan. Hatalmas káoszt kell rendbehoznunk. Most, hogy Clayton Morrell kikerült a képből, talán visszatérünk a normál kerékvágásba. Tudod, Alex, bármit is gondoltunk Clayton Morrellről. Most ő az áldozat. Nekünk pedig meg kell vádolnunk a gyilkosát. Persze, de közben vannak más fontos ügyeink is. Esküszöm, rendbe tettem a havi jelentéseket, és most nem találok jó párat. Lehet, hogy ki kellene venned pár nap, Szabit. Lehetetlen. Paulina, muszáj feldolgoznod a történteket. Mit kell ezen feldolgozni? Meghalt, lezárva. Paulina. Mit akarsz hallani, Haley? Hogy örülök, hogy meghalt? Egyrésztről igen, bár inkább megkönnyebbültem. Másrésztről meg sajnálom, hogy a hibámat csak a halála oldotta meg. Menjünk el valahova és dumáljunk. Haley, értékelem, hogy aggódsz, és tudod, hogy nagyon szeretlek, de most sajnos nincs időm olyasmiről beszélni, amit már lezártam. Azért gondold meg. Nem fogom. Nem tudom, Fincher, aggódom Paulináért. Nem önmaga, mióta Morrellt kiengedték, de most talán változik a helyzet. Remélem. Ez meg mi a tök? Naomi Morrell vagyok. Clayton Morrell felesége. A férjem brutális gyilkosság áldozata lett, és azt akarom mondani, hogy tudom, ki tette. Ha nyilvánosságra hozza Amelia nevét, azzal teljesen tönkre teszi. Meg tudjuk állítani? Nem gondolnám. A személy, aki megölte a férjemet, Atlanta kerületi ügyésze, Paulina Dorazio. Na... A hírek tele vannak Naomi nyilatkozatával. Mindenki csak erről beszél. Monty telefonja is megállás nélkül csörög. Ez minden esetre nem fogja előrébb vinni a nyomozást. De miért a sajtóhoz fordult? Nem bízik a rendőrségben.
És nincs is tisztában azzal, milyen kárt okozhat egy ilyen megalapozatlan állítással. Vagy pont, hogy igen. Mrs. Morrell, teljesen megértem, hogy most feldúlt. Természetes, ha arra jövök haza, hogy a férjemet megölték, a rendőrség pedig hanyagul kezeli a legfőbb gyanúsítottat. Biztosíthatom, hogy mindent megteszünk, hogy kézre kerítsük a gyilkost. Mondtam, hogy a saját házuk táján keressék. De nem vettek komolyan. Kevesebb, mint 48 óra telt el. Egy ilyen nyomozáshoz... Idő kell, és bizalmasan kell kezelni, úgyhogy nagyon kérem, legyen több türelemmel. Hogy legyen idejük eltusolni a dolgot. Remélem érti, hogy a kijelentései súlyosan károsítják a nyomozást. Soha nem vizsgálták volna ki a kerületi ügyét, ha én nem beszélek a nyilvánosság előtt. Dehogy nem, ha a bizonyítékok ellene szólnak. Elnézést, de ezt nem hiszem el. Miért gondolja, hogy Miss Dorazio ölte meg a férjét? Clayton mondta, hogy erre készül. Ezt mire alapozta? Clayton mondta, hogy erre készül. Ezt mire alapozta? Nyilvánvalóan tudott valamit róla. Azt mondta, hogy ha történne vele valami, vizsgálják meg Polinát, a válasz pedig a könyvében van. Vajon Polina fenyegette Claytont? Előttem biztos nem, de ha meg is tette, az sem bizonyíték, főleg nem Polinára nézve. Fincher, szerinted lehetséges? Nem. Amióta Clayton kijött, tényleg nem volt önmaga, de ki lenne az? Beszéltem a kiadóval. Mr. Morrell a börtön évei alatt írta a könyvet, tehát ha van is benne bizonyíték, az a szabadulása előtti. 10 évvel ezelőtti lehet. A mostani tárgyaláson ők ketten nem maradtak négy szem közt. Polina meglátogatta a börtönben? Nem tudok róla. Megkértek rá, hogy vegyek ki pár napot, el tudod képzelni? Ami azt illeti el. Márpedig én bemegyek holnap, polgári kötelességem, és nem hagyom, hogy egy képtelenség miatt ne gyakorolhassam. Helyes. Tudod, te vagy az egyetlen, aki kitart mellettem. Bámulatos, hogy egy ostoba félreértés miatt hogy szétszélednek a barátok. Van ötleted, mire utalt Naomi? Nincs. Soha nem olvastam azt a szemetet. De biztos elhord benne mindenféle rossznak, hogy magát jó színben tüntesse fel. És nincs más, ugye? Egyáltalán nincs. Jól van. Találtál valamit a könyvben? Nem. Hívtam a kiadót, hogy volt-e benne valami rágalmazás, amit utólag kivágtak. Kitalálom, a jogi osztály az illetékes. Na-na. Nem voltak nagy segítség. Én talán kideríthetem. Viszik, mint a cukrot? Alig győzöm kipakolni. Még most sem visz egy példányt? Nem, viszont beszélgethetnénk. Miben segíthetek? Naomi meg van róla győződve, hogy a férje megnevezte a gyilkosát a könyvben. Megírta, hogy a kerületi ügyész bement hozzá a börtönbe. Történt ilyen? A szabadlábra helyezés előtt. Azt mondta neki, hogy ha kiengedik, gondoskodik róla, hogy azt kívánja, bárcsak benn maradt volna, ahol biztonságban van. Ez biztos. Clayton mesélte. Viszont a kiadó rágalmazásra hivatkozva kivágta, nem akartak pert a nyakukba. Jól tették. Így csak pletyka. Clayton tudta, hogy veszélyben van, így akarta védeni magát. De a törvény sosem az ő oldalán állt. A börtön igazolta, hogy bement Claytonhoz a szabadlábra helyezés előtti napon. Igen. Mit mondott neki? Hogy a világ nem akarja kint látni. Nem fenyegettem, csak az igazat mondtam. Meg kellett volna kérned, hogy veled menjek. Ezt egyedül akartam intézni. Így nincs tanúja az elhangzottaknak. A kiadó megőrizte a kéziratot, amelyben Clayton leírja a látogatásodat, és hogy életveszélyesen megfenyegetted. És ez most már bizonyíték? Csak egy pletyka. A bíróságon érvénytelen. Mi lesz, ha a sajtó kiszagolja? Szerencsére nem a közvélemény fog dönteni a sorsomról. Feltételezem, hogy mindig a bizonyíték és a törvényes gyanúsítottak számítanak. Természetesen. Akkor, ha nem bánjátok. Igaza van, nem vesztegethetem az időt Naomi vagdalkozásaira. Megyek, beszélek Amelia Lincolnnal. Tudom, hogy kézenfekvő gyanúsított, de nagyon remélem, hogy nem ő tette. Nem válaszol a hívásaimra. Eddig szerencséje volt, mert Naomi vágyaival voltam elfoglalva, de most már elbeszélgetek vele. Persze. Ez az, passzolj! Jól van. Védekezz, ez az. Dobd rá! Oh. Irány a zuhany! Amelia, bemutatom Montgomery nyomozót.
Nem hívta vissza. Nincs mit mondanom Clayton Morellről. Pedig Mr. Morell panaszt nyújtott be ön ellen. Azt állította, figyeli a házat. Valamint azt, hogy ön bántalmazta az ingatlan területén, ami jogilag az övé. Nem bántalmaztam. Lehet, hogy meglöktem, mert nem akart rám figyelni. A nővérem vázájáért mentem. Hol volt ön péntek este 7 és 9 között? Itt, fogadóórákon. Sok szülővel volt megbeszélésem. Mit tanít? Testnevelést és matekot. A korepetálók megbeszélései hosszabbak szoktak lenni. Az igazgató igazolja. Ha van alibije, miért igyekezett kerülni a nyomozót? Mert nem akarok többé Claytonról hallani. Belefáradtam, hogy folyton kísért. Most pedig halott, Haley. Szeretnék tovább lépni. Gyerünk, skacok, bemelegítés! Itt vagy? Ó, jó reggelt! Reggelt? Most megleptél. Elfelejtetted? De mit is? Ma van az első randink évfordulója. Ma lenne? Igen, ma. Nem emlékszel? Céges buli a Chesleysben. Jonas, nem tudtam, hogy te így számolod. Miért? Te hogy számolod? Szerintem az első találkozás nem az első randi. De megittunk egy koktélt kettesben. Te meséltél magadról, én meg magamról. Én ezt még akkor sem vettem randinak, de ha te igen, akkor gyorsan lemondom az időpontjaimat, és mehetünk is. Ó, ez Fincher. Szia, Fincher, kihangosítalak. Na, ki jött ma haza? Walter Faraday. Ha valaki tisztázhatja Paulinát, az ő. Felhívlak a kocsiból. Nem gond. Csak tedd, amit tenned kell, és majd megünnepeljük a második randit. Köszönöm. Tessék. Nem ár, hogy miattam nem ünnepeltek. Nem gáz, úgyis kiderült, hogy Jonasszal nem ugyanazt számítjuk első randinak. Hogy lehet erről mást gondolni? Oké, a te első randid meg önnel, a rapid randi volt, vagy a food truck? Hát a rapid randi, mi más? Komolyan, neked az, mert mint ott találkoztatok, de nem azért, hogy időt töltsetek egymással. Oké, értem a logikát. Akkor a food truck, bár az sem volt megbeszélve, hisz tudod, hogy meg ön nyomozott utánam, mert olyan cuki vagyok. Igen, de abban egyetértünk, hogy az számít hivatalos randinak, amikor mindketten megegyeztek, hogy találkoztok. Ez bonyolultabb, mint hittem. A randizás bonyolult. Vagy csak túl gondolod. Valószínű. Mr. Faraday, ő Fincher Garland az ügyészségtől, én pedig Haley Dean. Emlékszem magára a 10 évvel ezelőtti tárgyalásról. Sosem hibáztattam Miss Doráziót, de láttam, hogy Clayton betöri a saját ablakát, hogy úgy tűnjön, hogy a betörőt akarta lelőni. Tudom, igen. Életfogytiglan kellett volna neki, nem pedig röpke 10 év. Abban bíztunk, hogy talán most is látott valamit. Most értem haza péntek reggel óta. Egész életemben nem nyertem semmit, kivéve ezt az ingyen horgásztúrát a múlt hétre. Ezt az ajtódíszt tőlük kaptam. Gyönyörű, nem igaz? Látott valakit Morellhez jönni, mióta kiengedték? Persze. És mindent fel is jegyeztem. Naplót vezet? Nem hagyhattam, hogy a múltkori újra megtörténjen. Megnézhetjük? Nem tudom, számít-e bármit is. Látott valakit Morell háza körül ólálkodni? Majdnem minden nap, amióta kiengedték. Ugyanazt a szemét. Le tudná írni nekünk? Nincs rá szükség. Vannak képeim. Megnézhetnénk? Ezek honnan vannak? Walter Faraday-től. Zaklattad Clayton Morell? Nem zaklattam, csak megfigyeltem, hogy elkövessem valamit, ami után visszaküldhetem a börtönbe. Nem a te hibád volt. Lehet, hogy szerinted nem, de én így érzem. Tudtam, hogy szenvedsz miatta, de nem sejtettem, hogy ennyire. Aznap este, amikor meghalt, nem voltam a házánál. Egy névtelen forrásnak olyan információja volt, amivel visszaküldhetem volna a börtönbe. Kérte, találkozunk egy parkolóban. Ott vártam 8:30-tól majdnem 9-ig. Ki volt a forrás? Nem tudom, mert nem jött. Férfi vagy nő? Azt se tudom, csak egy üzenetet hagyott az ajtómon. Megvan még?
Ez most egy kihallgatás? Nem, csak próbálom kitalálni, mi történt, hogy segíthessek. A rendőrségnek elmondtad már? Épp hozzájuk tartottam. Arra kérlek, vigyél magaddal, mert ezt egyenesen tőlem kell hallaniuk. Oké. Okay. Paulina szénája egyre rosszabbul áll. Tudom. Mi van az alibijével? Bevizsgáltuk az üzenetet. Közönséges géppapír és lézernyomtató. Új lenyomat? Csak Paulináé. A kocsija és a telefonja GPS adatai alapján tényleg abban a parkolóban volt, legalábbis a kocsija és a telefonja. Ez mit jelent? A parkon keresztül 5 perc alatt eljuthatott Clayton Morrellhez. Kamerák nincsenek, semmi sem bizonyítja, hogy nem hagyta ott a kocsit. Ahogy azt sem, hogy ott hagyta. Ez egy gyenge alibi, Haley. Simán írhatta ő is azt az üzenetet. Sajnos számításba kell vennünk, hogy Paulinának köze lehet Clayton Morrell meggyilkolásához. A zsaru éned ezt mondja, de ez nem igaz. Nem tudom sokáig visszatartani az ellene szóló bizonyítékot. Nem adjuk fel, tudom, hogy ártatlan. Egy ártatlan embernek nem kell hazudnia, Haley. Ő pedig kezdettől fogva ezt teszi. Hívlak, ha van valami. A szívem szakad meg, ez egy félreértés. Tudom, hogy rosszul néz ki, de ezek csak közvetett bizonyítékok. Walter Faraday mást is láthatott. Ez igaz, és kicsit furcsa, hogy pont akkor ment horgászni, amikor Claytont meggyilkolták a szomszédban. A tökéletes időzítés. Ha valaki tudta, hogy Walter figyeli Morrell házát, el kellett, hogy távolítsa. A túra pedig nyeremény volt. Utána nézek ennek a cégnek. Bocs, hogy olyan harapos voltam. Tudom, hogy csak segíteni akarsz. Felejtsd el! Borzasztó állapotban voltam. Nem gondoltam át, hogy ezek azért elég súlyos tettek. Mégis, hogy voltam képes kémkedni utána, mint egy eszelős? Nem gondolkodtál, és nem tudhattad, hogy Clayton Morrellből is áldozat lesz. Haley, elmondhatok neked valamit? Csak ha akarod. A polgármester nem fog kiállni mellettem. Már parkolópályára tett. Nem jelenhetek meg nyilvánosan, sem a bíróságon. Nem beszélhetek a sajtóval a magam, vagy az ügyészség nevében. Ha ez napvilágra kerül, attól tartok, elbocsájtanak. Mindent megteszek, hogy ne történjen meg. Ez nagyon sokat jelent nekem. Rendben leszel? Azt hiszem. Köszönöm. Hú. Szia, Monty. Szia. Hogy van Paulina? Megrendült, de helyre jön. Sziasztok. Átnéztem Walter Faraday naplóját. A beköltözésük óta a legapróbb forgalmat is feljegyezte. Van valami érdekes? Egy valami. Azt írja, Naomi és Clayton összevesztek a gyilkosság előtti napon. Aztán Naomi elutazott. Walter meg horgászni ment. Ezek a képek egész más dinamikát sejtetnek, mint azt képzeltem. Mire gondolsz? Nézd a testbeszédet. A nő belemászik az arcába, megfélemlíti. Igen, látom. Clayton meghúzza magát. Alárendelt. A veszekedésben a nő az agresszor. Vajon a kapcsolatukban is ő lehetett? Lehet, de ő még könnyen volt. Vagy elment, aztán visszajött, és újra elment. Maximum másfél óra az út. Felhívom az ottaniakat, hogy kérjenek részletes időbeosztást Naomi barátjától. A Maconi rendőrséget. Ma is fogadsz pácienseket? El kellett terelnem a gondolataimat Claytonról. Megbeszéljük? Honnan tudom, hogy az érzelmeimre hallgatok-e, és nem az igazságra? Sehonnan. De az ösztönök ráadásul igen cseles játékosok. Kordában lehet tartani őket, de amíg nem igazolja valami azt, amit ők sugnak, nem hagynak békén. Igazad van. Csak már előfordult, hogy átejtett egy barátom. Egyel több ok, amiért nem fog újra megtörténni. Igen. Maga mit keres itt? Konzultálok. Remélem nem befolyásolja a nyomozást. Csak megfigyelek és hozzászólok, ha kérdeznek. A törvényt nem tudom megváltoztatni. Mi volt ez a fej? Csak feltéptünk pár régi sebet. Ő nem Clayton Morrell ügyvédje? Akit legyőzött Paulina. De? Akkor gondolom, most Naomit képviseli. Nem fogja hagyni, hogy szóhoz jusson.
Hol tartózkodott aznap este, amikor Clayton Morellt meggyilkolták? Az ügyfelem már válaszolt a kérdésre. Azóta viszont előkerült egy szemtanú, aki látta Mrs. Morellt a házban aznap, amikor a férje meghalt. És melyik szemtanú a hitelesebb? A barát, aki nem is ismerte az ügyfelem férjét, vagy az iszákos szomszéd, aki még mindig meg van sértődve a 10 évvel ezelőttiért? Megkérdeztük a Mékoni barátnőt, aki nem tud elszámolni Mrs. Morell hollétével a gyilkosság napján dél és este 10 között eltelt idővel. Az ügyfelemnek nincs hozzáfűzni valója. Boldog volt a házasságunk? Ne válaszoljon. Bizonyítékunk van rá, hogy a halála előtti napokban sokat veszegettek. Elmondaná, hogy min? Erre se válaszoljon, ez találgatás, és ha nincs konkrét bizonyítékuk, ami az ügyfelemet a gyilkossághoz köti, nincs több mondani valója. Biztos benne, hogy az ügyfele nem kívánja megmagyarázni, hogy miért hazudott az alibijéről? Mit csinált aznap dél és este 10 között, Naomi? Nem értem, ha már tudják, ki az igazi bűnös, miért pazarolják mindenki idejét? Nem mindenkit. Maga például órabérben dolgozik. Mára végeztünk, Naomi? Hát ez nem sült el jól. Nem. Az egyetlen alkalom, amikor szólni akart, az volt, amikor rájött, hogy a barátnő nem igazolja az alibijét. Clayton Morellnek nem volt semmije. Ott van a ház, az ingóságok, némi pénz, de semmi olyan, amihez Naomi nem fért eddig is hozzá. Bármilyen okból jött is vissza aznap. Sajnos nagyon nem akarja, hogy tudjunk róla. Ahogy most kinéz, nem is fogunk. Parancs kell a telefonjához és a kocsijához. Anélkül nem nézheted át őket? Ez a labor elkészült a cipőlenyomat elemzésével. Egy unisex sneaker, de túl kicsi a részlet, hogy megállapítsák a méretét. Lehet Naomi. A házban nem találtunk ilyen cipőt sem a közelében. Szerzek parancsot a kocsijához. Ez mondjuk tisztázhatja Paulinát. Még soha nem láttam sneakerben. Ha önként aláveti magát a házkutatásnak, az segít tisztázni a nevét. Bele fog menni. Mi járatban? Csak beugrottam Paulinához, és nem tudtam ellenállni az ingyen kávénak. Ismerlek. Figyú, segíts már! Ha spéci randira készülök meg önnel, érted? Akkor öltönyt vagy normál ruhát vegyek fel. Önként felvennél egy öltönyt? Történt már ilyen. Szóval mit javasolsz? Nos, nem hiszem, hogy az én véleményem számítana, úgyhogy azt mondanám, öltöz olyan stílusban, ahogy várhatóan megön. Ez segített? Talán. De milyen spéci randi lesz? Megöl a kíváncsiság. Nem kell mindig mindenről tudnod. Neked sem kell mindent elmondanod, de mégis ezt teszed. Most attól visszafogom magam. Ez gonosz volt. Paulina, minden rendben lesz, ne mondd semmit. Azt hittem vége. Én is azt hittem, de előkerült ez. Mi ez? A gyilkos fegyver. Paulina kocsijában volt. A késen, a véren kívül nincs DNS bizonyíték. A nyerén sem találtunk új lenyomatokat. A vér azonban Clayton Morellé és a penge egyezik a testén talált szúrásnyomokkal. Nem tudom, mit mondjak, Haley. De te sem hiszed el, Monty. Nem számít én, mit hiszek, csak a bizonyíték. Paulina nem ment volna bele a házkutatásba, ha tudja, hogy a kés a kocsijában van. Többek között ezt is megkérdezem tőle. Valaki odarejtette. Megpróbálja bemártani őt. Ezt nem zárom ki. De sajnos Paulinát sem tudom. Megvádolták már? Még nem. Haley! Paulina, hallgass rám, ne mondd semmit. Nincs rejtegetni valóm. Alex! Hál' Istennek, te kivihetsz innen. Haley, te nem lehetsz bent, civil vagy. Az ügy konzulense vagyok. Ez esetben neked is hallanod kell. Mármint mit? A nálad talált bizonyíték alapján az ügyészség első fokon vád alá helyez gyilkosság gyanújával. Ez egy rémálom. Oda a munkám, a hírnevem, senki sem hisz nekem. Én hiszek neked, és ha akarod, boldogan képviselni. Nem akarlak magammal rántani. Akkor megtalálom neked Atlanta legjobb ügyvédjét. Nem hiszem, hogy számítana. Tudod, hogy innen már nincs visszaút, Haley. Eszedbe jut bárki, aki ezt akarná neked? Régóta vagyok államügyész, és sok ellenséget szereztem. Valaki le akar járatni, Haley, és nagyon jó úton halad. Ne aggódj, kiviszlek innen.
Nem lep meg, hogy Alex lett a kerületi ügyész, de az igen, hogy ilyen hamar hátat fordított Paulinának. Nem volt titok, hogy legközelebb megpályázza a posztot. Tudtam, hogy törtető, de azt nem, hogy kegyetlen is. Mindig hű volt Paulinához. Mondjuk inkább, hogy magához. De megölnék Clayton Morellt, hogy bemártsa Paulinát? Azt túlzásnak érzem. De könnyebben is lejárathatta volna. Vagy kihasználta a helyzetet. Hogy érted? Emlékszel, hogy Derek a gyilkosság napján ott járt az ügyészségen? Ő adta Alexnek a gyilkos fegyvert, hogy betegye Paulin a kocsijába. De ha Derek ölte meg Clayton Morellt, miért kenné Paulinára? Nem tudom. Te mit gondolsz? Hogy valaki ki akarta nyírni Clayton Morellt. És Paulina tűnt a legjobb bűnbaknak. Amelia Lincoln? Egy csapásra bosszút állhatott a nővére gyilkosán, és bemárthatta azt, aki miatt kiengedték. De van alibije aznap estére. Igaz. Mi van a feleséggel? Naomival. Alibije nincs. Indítéka van. De nincs ellene bizonyíték. A ház azért van tele a DNS-ével, mert ott lakott. Van egy csomó gyanúsított, de senki sem passzol igazán. Kivéve Paulinát. Nem. Tudom, hogy úgy tűnik, de nem. De itt van a korábbi észrevételed. Derekről sem fest túl jó képet a könyv. A helyében hallani sem akarnék Clayton Morellről. Ugye, hogy furcsa? Akár csak az egyik reakciója. Mire gondolsz? Amikor Monty megjegyezte, hogy órabérben dolgozik, azt láttam rajta, hogy elég fájdalmasan érinti. A per elvesztése nem tett jót a karrierjének. Meglátjuk, mit tudok kideríteni. Ezt hallgass meg. Tamarával elsős egyetemistaként találkoztunk, fénye és jókedve bombaként robbant a sötétségben. Nos, én nem ismerem Clayton Morellt, de ezt nem ő írta. Nem, szerintem se. És ha valaki más írta? Azt írta, egyetemistaként találkoztak? Ő főiskolára járt. Valóban valaki más írhatta. Azt is tudom, hogy ki. Tudja, hogy nem Clayton írta? Valahogy nem az ő stílusa. Túlságosan... intellektuális. Ön írta a könyvet? Nem mondhatok semmit. Tiltja a szerződés? Egy szellemírónak nem kell csendben maradnia. De ez esetben a kiadó a Clayton Morell legendát akarta meglovagolni. Nem kérdezek olyat, amire nem válaszolhat. A szellemírók kapnak jogdíjat? Egyszeri díj van, az eladásból nem részesülnek, szóval nincs értelme trükközni, hogy minél több példány fogjon. Ha erre volt kíváncsi. Ilyen nyilvánvaló. Semmi baj. Megértem, én... tudom, hogy ön a kerületi ügyész barátja is hisz az ártatlanságában. Ön is itt Claytonéban. Nem volt választásom. Tamara is a barátom volt. Sok időt töltöttünk hármasban. Bármit gondolnak is az emberek, én jól ismertem őt. És hiányzik. Vagyis mindketten. Őszinte részvétem. Köszönöm, nagyon kedves. Szia! Hogy van Amelia? Később beszélnék vele. Nos, lemondta a kezelést. Mármint a mai időpontot, ugye? Nem, az egész terápiát. Azt mondja, elmúltak a gondjai. Próbáltam rábeszélni, de elutasított. Ez aggasztó. Egyetértek. Nem akarom nyomasztani, de Clayton Morell halálát nem egyedül kéne feldolgoznia. Hazafelé bemegyek hozzá az iskolába. Kösz, Haley. Pörgessük fel, nincs lazsálás! Jól van, ez az. Szép munka, így tovább. Jól van. Haley, mit keres itt? Csak gondoltam, beköszönök. Kemény napok vannak mögöttünk. És Sabrina mondta, hogy törölte a foglalkozásukat. Ó, nem személyesokból. Én kedvelem Sabrinát, de már nincs rá szükségem. Biztos benne? Meghalt Haley. És rájöttem, hogy vele együtt a dühöm is. Hát... az érzései helyében nem beszélhetek, de szerintem ennél azért kicsit bonyolultabbak. Nem, nem azok. Meggyógyultam. Ez nagyszerű. Sabrina viszont nyugodtabb lenne, ha ezt ő maga is láthatná. Aggódik miatta? Kemény időszak volt. Szeretné látni, hogy jól van. Erre nem gondoltam, majd beugrom. Rendben. Foglalok magának időpontot, nehogy elkerüljék egymást. Jól van. Köszönöm, Haley. Ó, azt elkaphattad volna. Nem baj, vedd fel. Ez az, tovább. Gyerünk. Szia, szépségem. Hol
vagy? Dolgozom. Miért? Te? Az étteremben, az évfordulónkon. Az nem ma van. Nem már. Az első találkánk után az első randink csókkal végződött a Chesley's-ben. Vagy szerinted melyik volt az első? A szendvicsbáros, nem emlékszel? Ó, hogyne, drágám. De ott csak barátkozni akartál. Mert nem csókoltalak meg. Nem tudtam, hogy csak az számít randinak. Nem is. De az a csókárolta el, hogy tényleg érdeklődsz irántam. Azelőtt csak reménykedni mertem. Már jóval korábban is érdekeltél, de... Ezt elfogadom. Én is csak onnantól kezdve tudtam, hogy bejövök neked. Nem akarsz megvárni? Gyorsan befejezem, és már is ott vagyok. Nem, nem, rendesen akarom csinálni. Szóval az első randink, csókunk és a kapcsolatunk kezdetének évfordulóját ezennel 2 nap múlvára toljuk. A Chesley's-ben? Beírom a naptáramba. Szabály, sehova sem mehetsz egyedül. Jaj, Finch, ne kezd. Bárki volt is, nem akart megölni, csak jól rám ijeszteni. Úgy látszik, én jobban megijedtem. Nem találtak semmit a késen? Nincs rajta új lenyomat, és nem abból a készletből való, mint a gyilkos fegyver. Monty már nézi a kamera felvételeket, de a rendszámtáblát nem láttam. Mit láttál? Elvakított a fényszóró. Szóval csak egy fekete terepjárót, ennyi. Görcsbe rándul a gyomrom az egésztől. Ott meg mi folyik? Alex becucó Paulina helyére. Nem vesztegette az időt. Mm-hmm. Ezt én szeretném bevinni. Hol van Paulina asszisztense? Alex kirúgta. És jobban vagy még a gondnokkal? Ez az állásomba kerülhet. Bocs, igazad van, gyorsan felejtsd is el, csak... Nem is szeretnék olyan helyen dolgozni, ami ellenem fordul. Lássuk, mit tehetünk. Szia, Finch vagyok. Kéne egy szívesség. Kösz, ígérem, bezárom. Befelé. Hagyd nekem is. Vicc, hogy emiatt buktam a szendvicsemet. Amúgy mit is keresünk? A dobozt, amit Alex maga akart behozni, sárga szélűn, és csak... Megvan. Jó van. Hadd lássuk. Micsoda szemétdomb. Nem val Alexre, mindig rendet tartott. Különböző ügyekből való fontos dokumentumok. Ez például egy tanúvallomás a Thomas Floyd ügyből. Thomas Floyd? Hetek óta keressük. Eltűnt, mielőtt felvitték volna a főszerverre. Szemtanúvallomása egy fegyveres rablásból. És a merevlemez. Ezen lehet az egész fájl a rablásról. Ez megmagyarázza, hogy tűnt el szőrészálán az egész ügy. Ezek itt az eltűnt akták. Amikért Paulinát hibáztatták, Alex vette el őket, hogy Paulinát kirúgják. De az nem jött össze. Ezért helyette besározta. Mit kerestek itt? Kifelé? Beszélnünk kell. Hívom az őröket. Csak hajrá! Ezeket is megmutatod? Mit akartok? Az igazat. Szabotáltad Paulinát. Saját magát szabotálta. Bement a börtönbe, miután kiengedték Morelt. Mániákusan követte minden mozdulatát, folyton kérdezgetett, nem jött-e valami róla. És te a helyet, hogy segítettél volna, inkább ezt tetted vele? Elvettem pár aktát, az nem bűncselekmény. De ráterelni a gyanút az. Miről beszélsz? Mit keresett itt Derek Robinson a gyilkosság napján? Semmi közöttök hozzá. Együtt terveltétek ki? Nem. Alex, te következel, van indítékod. És alibim is van. Azon az estén a város túlsó felén voltam szülinapi buli. Régóta ismerlek, Alex, és az az ember, akivel együtt másztam meg a ranglétrát. Soha nem tartana vissza információt egy gyilkossági ügyben, főleg nem akkor, ha egy ártatlan nő sorsa múlik rajta. Nem tudom, hogy Paulina tette, vagy sem. De Derek tényleg megkeresett. Azt kérte, segítsek eltusolni egy régi hibáját. És cserébe eltünteti Paulinát az ügyészségről. Hogyan? Hogy elrejti a gyilkos fegyvert a kocsiában? Nem kérdeztem. Nem akartam tudni. El-
Alexet átvizsgálják, és már nem ő a kerületi ügyész. Kizárják a kamarából, rosszabb esetben megvádolják bizonyítékhamisítással. Szörnyű, hogy a hatalomvágy mit tett vele. Nem volt mindig ilyen. A Paulina elleni vádak? Még nem ejtették őket. A főnök és a polgármester igyekszik mi hamarabb lezárni az ügyet. Mi lesz Derek Robinsonnal? Nem Paulina szúrta ki Hayley gumiját és lökte neki a falnak. Tudom, és a főnök is tudja, mégis Paulina marad a főgyanúsítottunk. Sajnos a gázolóról nem derült ki semmi. A kamerán nem látszik sem a rendszámtábla, sem a sofőr. A sötétített üvegek miatt nehezített pálya. Őt lecsincs, hogy ki vezette? Nincs. De küldök egy járőrt az utcádba, jobb a biztonság. Köszönöm. Megkérdezem Paulinát, eszébe jutott-e valami? Én utána nézek Derek régi hibájának. Később a food trucknál? Úgy van, munkára fel. Alex. Nem tudom, mit mondjak. Én is ledöbbentem. Segítettem a karrierjét. Ő volt a jobb kezem, aki soha... Mégis hogy tehette ezt velem? Úgy tűnik, az ambíciója felülírta a hűségét. Azt hittem, én őrültem meg. Soha nem gondoltam, hogy Alex mesterkedik a háttérben. Nagyon sajnálom. Hülyének érzem magam. Tudtam, hogy valami nem stimmel, de onnantól, hogy kiengedték Morellt, elborult az agyam. Mégis kézben tartottál mindent. Jól kezelted a dolgokat. Legalább a munkában. Sajnos ez most sovány vigasz. Dereken viszont nem lepődtél meg. Nem. Gondoltam, hogy sáros lehet, de azt nem, hogy ennyire kegyetlen. Clayton Morell tárgyalás előtt együtt jártunk. Kezdett komoly lenni a dolog. Erről nem tudtam. Senki sem. Tudod csak, először biztos akartam lenni benne. Aztán Clayton Morell fel akarta fogadni védőügyvédnek. Ültetek már a vádpad ellentétes oldalán? Persze. Nem tilos az ügyész-ügyvéd kapcsolat, ha felfeditek a kliensetek előtt is. De ez nem a jogi etikáról szól, hanem inkább rólad. Egyszerűen képtelen voltam elviselni, hogy egy szörnyeteget véd. Én nem tudtam volna egy olyan férfival élni, aki mindent megtesz, hogy kiszabadítson egy feleséggyilkost. Összefonódott a munka és a magánélet. Nem tudtam elvonatkoztatni. Szakítottam vele még a tárgyalás előtt. Összetörtem a szívét, nem tudott megbocsájtani. Van fogalmad róla, milyen hibára célzott a múltból, amit el akart tusolni? Nincs. De a karrierjén súlyos csorba esett, miután Claytont elítélték. Teljesen megváltozott, szinte rá sem lehet ismerni. Rád kenne egy gyilkosságot? Őszintén szólva nem tudom. De ha megölte az ügyfelét, akkor nem csak nekem akart visszavágni. A jó hír az, hogy Paulinának óvadékot állapítottak meg, és ma kijöhet. Nyomkövetőt kell hordania, de még mindig jobb, mint a börtön. Néha majd benézek hozzá, hogy jól van-e. Ám közben kiderült, hogy Clayton Morell nem fizetett Dereknek a szolgálataiért. Hát ezért vágott olyan arcot az órabéres megjegyzésre. Clayton megzsarolta? Talán azzal, amit Alexnek kellett volna eltüntetnie. Naomi valószínűleg tudja. Próbáltam beszélni vele. Nem történt meg. Van még egy ember, aki legalább annyit tud Claytonról, mint Naomi. Rá is gondoltam. Nem tudom, mit tudhatott Clayton Derekről, de... elég volt hozzá, hogy továbbra is maga mellett tudhassa, ráadásul ingyen. Úgy tűnik, a kiadó sem engedte beleírni a könyvbe. Sok minden van, ami végül nem került bele? Azt akarták, hogy Clayton szimpatikus legyen. Úgyhogy a tárgyalásig és azután is a lehető legemberibb módon kellett őt ábrázolni. Gondolom, ön nem erről akart írni. Nem az én döntésem volt, de Clayton azt akarta, hogy az igazat írjam arról, ami történt. Biztos nehéz lehetett. Arról írni, hogy egy barátját hogy ölte meg egy másik. Miért érdekli magukat? Csak szeretnénk tisztán látni. Nem gondolják, hogy a kerületi ügyész tette? Az ügyészségnek dolgozom. Egy ilyen horderejű ügynél biztosra kell mennünk, mielőtt következtetésre jutunk. Hát persze, értem.
Clayton annyit mondott, hogy Derek nem érdemel fizetséget, mert nem tudta megnyerni a tárgyalást, még úgy sem, hogy bizonyítékot gyártottak. Bizonyítékot gyártottak? Beszélne még erről? Ugye tudja, hogy ügyvéd vagyok. Nem kell semmit mondanom. Nem kérte, hogy magát képviselhesse. Mert nincs rejtegetni valóm. Meséljen a Clayton Morrell ügyről, a régiről. Mit meséljek? Azt az információt kaptuk, hogy zsarolta magát, és nem fizetett a szolgálatáért. Ez igaz? Nem. Figyelted, milyen gyorsan rávágta a választ? Taktikázik. De nem túl jól. A zsarolás tárgya ezek szerint hamis. Nyilvánvalóan. Kezd megtörni. Felkereste Alex Meadows-t, hogy eltávolítja Paulina Doráziót, ha segít eltusolni egy korábbi ballépését. Megölte Clayton Morrellt, és Paulinára kente az egészet. Nem. Most már nem olyan nyilvánvaló. Pedig lett volna értelme. Egyszerre megszabadulni a zsarolótól és a nőtől, aki összetörte a szívét. Esküszöm, hogy nem öltem meg senkit. De igen. Clayton sakban tartott engem. Mert bizonyítékot hamisított? Mikor? A tárgyalás alatt? Igen. A per folyamán egy férfi cipőnyomot hamisítottam a fürdőszoba ablaka alá. Azzal a szándékkal, hogy alátámasztam Clayton állítását, hogy valaki betört. De nyilván kudarcot vallott. Elvetették, mert a labor nem vizsgálta meg. Hiszen ha megvizsgálták volna, rájöttek volna, hogy a nyom hamis. Egy egész jelentést kreáltam köré, fotókat, mindent. Őrültség volt, és nagyon röstellem. Én csak el akartam kaszálni Paulinát. Mit csinálsz? Üzenek Montinak. Van egy megérzésem. Maga fenyegette meg Haleyt a mély garázsban. Gondolom, a jármű nem az öné volt. De van egy érzésem, hogy ha ellenőrizzük a hitelkártya forgalmát, lesz rajta egy autóbérlés a közelmúltból. Tudtam, hogy ha tovább szaglászik, végül rájön az igazságra. Csak rá akartam ijeszteni. És mi a helyzet a gyilkossággal? Claytonra is csak rá akart ijeszteni. Nincs alibim, de nem én öltem meg, és nem én mártottam be Paulinát. Akkor hogy akarta eltávolítani az ügyészségről? Tanúskodtam volna a tárgyalásán, felfedtem volna a kapcsolatunkat, azt állítottam volna, hogy Paulina engem használt arra, hogy információt szerezzen, és így nyerte meg Clayton tárgyalását. És ez igaz? Akár az is lehet. A hamis eskü büntetendő. Igen, de nem gyilkosság. Nem tartóztathat le valamiért, amit a jövőben terveztem mondani. Amúgy Clayton halála nem oldotta meg a problémám. Naomi mindent tud, úgyhogy őt is pro bono kell védenem, de ha igazi gyanúsítottat akar, vizsgálja át őt alaposabban. Nagy meglepetések fogják érni. Honnan tudtad, hogy Derek támadott meg a garázsban? Nem voltam benne biztos, de tudtam, hogy az igazi gyilkos nem kockáztatná meg, hogy így elkapják. Szóval Derek csak rád akart ijeszteni, hogy ne derüljön ki a titka. Akkor viszont nem ő rejtette a kést Paulina kocsijába sem, igaz? Tovább keressük azt, aki oda tette. Amikor utána néztünk Naomi Morrellnek, nem mentünk az államon kívülre, de most lefuttattam a rendszeren. Találtál valamit? Naomi Morrell valódi neve Melody Gorenski. 6 éve költözött ide, nevet változtatott, és elkezdte Clayton Morrellt látogatni a börtönben. Miért kellett új név? Ugyanis alig 1 évvel azután, hogy Claytont lecsukták a felesége meggyilkolásáért, Naomit is letartóztatták a férje elleni gyilkossági kísérletért. Ez aztán a meglepetés. És mi történt pontosan? A Seattle-iek szerint nem sok. A férj megtalálta a terveket, Naomit letartóztatták, megvádolták, de ártatlannak ítélték. Elnéző bíró lehetett. Naomi szerint csak csíntevés volt. De gondolom a férj szerint nem. Elváltak, a többit meg tudjuk. És mikor kezdett Claytonnal levelezni? Rögtön az ítélet után. Clayton bátorította, hogy szabaduljon meg a férjétől, jöjjön ide és éljenek együtt. A rendőrség szerint ő bújtotta fel a gyilkosságra. Ebben nem vagyok biztos. Naomi számos olyan tulajdonsággal bír, mint Clayton. Az empátia hiánya tipikus jele a szociopata személyiségeknek. Az első férjét csak tervezte megölni. A másodikat már nem hagyhatta ki. Igen, meg lehet. Nem mondok semmit az ügyvéden nélkül. Ó,
Ezek szerint nem mondta? Kiderült, hogy bizonyítékot hamisított a férje tárgyalására, így többé nem képviselheti magát. Szóval folytassuk ott, ahol a múltkor abba hagytuk, Naomi. Vagy szólítsam inkább Melodynak? Nem tudom, hogy miről beszél. Naomi, az egészből... Nem tudom, hogy miről beszél. Naomi, az egészből... Sokkal jobban fog kijönni, ha most őszinte. Tudok az első férjéről, és hogy megpróbáltam megölni. Végül mégsem tette meg. Csak egy tréfa volt. De aztán meghal a második férje, és nincs szilárd alibije. Nehéz elhinni, hogy csak véletlen egybeesés. Pedig erről van szó. Nem én öltem meg Claytont. Akkor miért hazudott róla, hogy hol volt aznap? Mert tudtam, hogy rám akarják majd varni. Miért jött vissza Atlantába a múlt pénteken? Elmondja most, vagy mehet a börtönbe. Jól van. Egy valóságshow kapcsán volt megbeszélésem. Ezt fejtse ki. Egy producer műsort szeretne készíteni rólam és az életemről egy gyilkos feleségeként. És a férje beleegyezett ebbe? Nem. Pont ezért veszekedtünk, megtiltotta, hogy részt vegyek benne. A családban ő volt a sztár, és nem akart versenytársat. Ez bizonyára feldühítette önt. Elutaztam egy pár napra, de visszajöttem. Találkoztam a készítőkkel, meghívtak vacsorázni. Ezt miért nem mondta korábban? Aláírtam egy titoktartásit. Nem akarják, hogy ellopják az ötletet, mielőtt zöld utat kap a csatornától. Most be fognak perelni. Igazolták Naomi alibijét, a sztori a valóság sorról igaz. Durva, hogy ilyeneket néznek az emberek. Én se nézném, de tényleg nagy a kereslet. Gondolom, a producerek nem örültek a zsaruknak. Pont ellenkezőleg felvillanyozottak. Megkérdezték, hajlandó lennék egy fotósorozatra, ahogy letartóztatom Naomit. Ez... Nem is tudom, mit mondjak erre. Mostantól viszont Naomi sem lehetséges gyanúsított. De Paulina még igen. Attól tartok. A bizonyítékok közül eddig egyedül a cipőnyomot nem tudtuk hozzákötni. Teljesen átkutattuk a házát és az irodáját, de nem találtunk ilyet. Akkor van remény. Ezért csodállak, Haley. Mindig találsz kapaszkodót. Ránézek a cipőre, bár ha a zsaruk nem találták meg, nincs esélye. Talán sose találják meg, de legalább nem tudják Paulinához kötni. Meg sem fordul a fejedben, hogy ő tette. Dehogy fordul. Miért, neked igen? Néha azért elbizonytalanodom. Érthető, hiszen minden ellene szól. De te nem inogsz meg, akkor sem, amikor mások igen. Paulina sosem gondolt gyilkosságra, jól ismerem. És... A törvényt sem szegné meg, akkor sem, ha ezúttal cserben hagyta. Legalább tudom, hogy mellettem is így kiállnál. Fincher, de ugye nem fognak letartóztatni valamiért, amit nem tetettél? Nem tudok ilyesmiről, de ha megtörténne, legalább tudom, hogy mellettem állsz. Bármi áron. Csak ha ártatlan vagy. Szerinted képes lennék bűnözni? Bizonyos helyzetekben. Például? Mondjuk például, ha Atlanta összes burítóját bezárnák egy nagyon jól őrzött páncélterembe. Múltkor még a food truckok voltak, most csak a burítók. Értem. Szóval szerinted én lennék az első, aki feltöri? Egyébként igazad van, kihoznák belőlem a burrító rablót, és hős lehetnék. A jelenkori Robin Hood, mert nincs jövő burrító nélkül. Az az érzésem, hogy az irodába menet repetázni fogunk. Túl jól ismersz, kislány. Eszembe juttattad. Amúgy is azon járt, de figyelj csak! Igen? Tudom, hogy érjünk oda gyorsabban. Szia, van egy percet? Számodra mindig. Amelia nem jött el. Nem veszi fel a telefont, és nem válaszol. És a mait nem mondta le? Nem. Elmennék hozzá, de mindjárt jön az új páciens. Benézek hozzá az iskolába. Köszönöm. És bocs, hogy megint ezt kérem, de aggódom. Én is. Jó napot! Zsibvásár? Miss Lincoln ötlete. Ő szervezte az egészet. A diákok megtanulják a fenntarthatóságot, és egyben jótékonykodnak is. Szép kezdeményezés, és pont hozzájöttem. Ó, attól tartok, ő nincs. De jól van. Én Haley Dean vagyok, egy barátja. Őszintén. Nem tudom, egyáltalán nem érem el. Hónapok óta szervezte a vásárt. Erre most kihagyja. Azokat a cipőkhöz. Cipők? Az utolsó pillanatban jöttek képbe. Miss Lincoln kitalálta, hogy szetteket is árulhatnánk.
A cipő egyezik a véres nyommal, amit a Morell gyilkosság helyszínén találtunk, és tele van Amelia DNS-ével. Az ő cipője. Küldtem kocsit a lakásához, de nincs ott. Én is hívtam, de semmi. Ezt nem értem, hisz akkor fogadó órát tartott. Úgy van, minden szülőt felhívtam, és kiderült, hogy egyikük nem ment el, de Amelia ezt nem írta be a jegyzőkönyvbe. Átmehetett Morell házához az iskolából, majd vissza? Ellenőriztem a GPS-ét. És beigazolódott. Igen, úgyhogy kiadtam ellene a körözést. Most be kell mennem a főnökhöz. De ezek jó hírek, Haley. A cipő tisztázza Paulina nevét. Kimondhatatlanul jó érzés újra kint lenni abból a cellából. Rettenetes lehetett. Örülök, hogy itthon vagyok. Bár a zuhanyozás ezzel a szép bokalánccal egy kissé körülményes. Már nem tart sokáig, csak amíg Amelia előkerül. Megszakad a szívem. Úgy érzem, hogy miattam történt. Megértem, de egyáltalán nem a te hibád. Közvetetten sajnos igen. Ha 10 éve elsőfokon szándékos emberölésre megyek, és nem csak gyilkosságra, Clayton Morell még mindig börtönben ülne, és ez nem történt volna meg. De Tamara ugyanúgy halott lenne, Amelia pedig dühös. De hogy idáig elmenjen. Igen. Mi jön most? Monty azon dolgozik, hogy ejtsük a vádakat ellened, de eltart egy ideig. Azt kibírom. Így, hogy tudom, hogy tényleg nem sokára vége. Dehogy gond, hogy bejött, sőt, inkább örülök neki. Hogy itt? Esküvő para. A hétvégén férjhez megy, és szerencsére bejött hozzám, mielőtt lefújta volna. És már is mész az esküvőre? Nem. Mindjárt találkozunk Jonasszal. Az első randevunk évfordulója. De aranyos, ne vigyelek el. Nem, inkább gyorsan készítek egy jegyzetet. Remek. Jó bulizást, megérdemled. Én meg majd oda képzelem magam. Sabrina? Haho! Haley! Amelia! Kérlek, segítened kell! Annyira sajnálom, de hozzám fordult, így nem tudok elmenni. Ne aggódj, szívem! Az évfordulók úgyis csupán számok a naptárban. De ez különleges este. Haley, veled minden este különleges. Szerencsés vagyok. A számból vetted ki a szót. Szia! Bejönnél velem a kihallgatásra? Könnyebben elmondja az igazat, ha van ott olyan, akiben megbíz. Megteszem, amit tudok. Köszönöm. Amelia, kérem, mondja el, mi történt Clayton Morell halálának estéjén. Csak nyugodtan, Amelia. Korábban meséltem a nővérem Nász ajándékáról. Tudtam, hogy Clayton nem fogja visszaadni. Helyette képes volt távoltartási végzést kérni ellenem. Szóval úgy döntöttem, hogy ellopom. A fogadóra volt az alibije. Nem terveztem el. Az egyik szülő az utolsó pillanatban lemondta. Lett 45 perc szünetem, és felhívtam Claytont. Nem vette fel. Úgyhogy odamentem, hogy megnézzem, otthon van-e. Mikor cserél cipőt? Nem szeretek magas sarkúban vezetni, úgyhogy mindig van egy sneaker a kocsimban. Szóval odament a házhoz. Nem égtek a lámpák. Úgyhogy az ablakhoz mentem, és beleestem a házba. Hogy jutott be? A nővérem pótkulcsával. Bementem. Egyenesen a nappaliba. Beleléptem valami ragacsosba, mire megálltam, és... Kérem, folytassa. Ott volt Clayton. Holtan. Vér mindenütt, és... Biztos benne, hogy Clayton Morell halott volt, amikor megtalálta? Biztosabb nem lehettem volna. Visszafutottam a kocsihoz, és az iskolába mentem. És leadta a cipőjét adománynak. Miért nem mondta senkinek? Félt, hogy magára kenik? Őrülten hangzik. De örültem neki. Olyannyira, hogy nem akartam, hogy elkapják a gyilkost. Azzal, hogy titokban tartottam, megköszöntem neki, hogy megbosszulta a nővérem halálát.
Clayton pedig pont ezt érdemelte. Nem hiszed, hogy Amelia ölte meg? Soha nem is hittem, és elhiszem neki azt, amit mond. Nem úgy ismerem, mint aki magában tartja az érzéseit. Ami a szívén, az a száján. Szóval nem tud hazudni? Valószínűleg tudna, de szerintem inkább mindig az igazat választja. Akkor most hogy áll az ügy? Nos, még mindig szegény Paulina a legfőbb gyanúsított. Nem tudom, mit tehetnék még. Még most sem hiszed, hogy Paulina tette? Nem. Egy kicsit sem? Nem. Nem kéne átgondolnod? Fincher, ha engem letartóztatnának gyilkosságért, elhinnéd? Nem. Na látod. És te rólam? Azonnal. Azt jól teszed. Améliát a helyszín megrongálásával és a bejelentés elmulasztásával vádolják. Mással nem. Erre számítottam. Sajnos még mindig Paulina a főgyanúsított, a polgármester meg rágja a fülemet. Be kell nyújtanom az aktát az ügyészségre. Nem tudom, ki kezeli majd, de nem húzhatom tovább. Tudom. Akkor tehát ennyi. Ne félj kimondani, amit gondolsz. Őszintén szólva, nagyon félek. Az lenne a furcsa, ha nem. Az egész életemet a törvény betartatásának szenteltem, nem most fogom feladni. Ártatlan vagyok, és addig megyek, amíg be nem bizonyítom. Láttad Paulinát a hírekben? Én elhittem, amikor azt mondta, hogy nem számít, mibe kerül, a végsőkig küzd. Remélem, a gyilkos is látta. Az ő helyében most aggódnék. El sem mesélted, mi volt Megannel. Hogy mi? Hát tudod, az ékszer, a rózsák, rémlik valami? Persze, csak még nem történt meg. Miért? Mire vársz? A legjobb pillanatra. Fincher, tudod, hogy tudom, hogy valamit eltitkolsz előlem. Bocs, Hayley, de ez nem az én történetem. Oké, bármi legyen is, remélem működni fog. Én is. Nyugi, tudni fogsz róla. Na de én most szépen lelépek. Az ügyészség kész rémálom. Mindenki próbálja megkaparintani Alex helyét, szóval jobb minél távolabb lenni a helytől. Jó taktika. Nekem sem hiányzik a versengés. Elkísérhetlek? Édes tőled, de a könyvesboltban megyek. Az mindig megnyugtat. Holnap találkozunk. Mm-hmm. Reggeli? Te fizetsz? Paulina Dorazio, hagyjon üzenetet. Paulina, most voltam egy könyvesboltban, és szerintem... valaki hív. Visszahívlak. Szia, Monty, mi az? Hayley, beszéltél mostanában Paulinával? Voltam nála délután egy körül. És azóta nem beszéltetek? Nem. Próbáltam hívni, de rögzítőre kapcsolt. Miért? Egy járőr rutin ellenőrzést tartott, és megtalálta a levágott nyomkövetőt. Levágta a nyomkövetőt? Mondott esetleg olyat, hogy hova menekülne? Kizárt, hogy menekülne. Pedig nagyon úgy néz ki. Ha megkeres, azonnal telefonálj. Úgy lesz. Én vagyok az. Gyere Morell házához, azonnal! Walter, Hayley Dean vagyok. Kérek egy mentőt. Eszméletlen, de még lélegzik. 11527, Vucsugár út. Jó van.
semmilyen. Eddig nem, de most már igen. Érdeklik a bűntények, tudja milyenek a gyilkosok. Maga nagyon nem olyan. Nem ismer még eléggé. Megértem, én is megtenném a barátomért. Paulina, nem esett bajod? Hayley, te mit keresel itt? Kussolj, hadd gondolkodjak! Őt engedj el! Hayley, engedj el! Nem tudom, mit akar tőlem, de neki semmi köze ehhez. Azt mondtam, kussolj! És Tamara? A nő, akit szeretett, és Clayton meggyilkolta. Borzasztó nehéz lehetett megírni azt a könyvet. Újra és újra beszélni a gyilkosságról. Clayton évekig hazudott nekem. De a könyvbe az igazat akarta beleíratni. Hogy tervelte ki? Hogy élvezte? Milyen hatalmat adott neki? Tamara nem ezt érdemelte. Sokkal inkább... Magát? Fénye és jókedve bombaként robbant a sötétségben. Gyönyörű szavak. Egy szerelmes férfi szavai, Frank. Clayton röhögve olvasta őket. Nem úgy, mint amikor leszúrtam. Így hát bosszút Tamaráért. Nem bírtam tovább. Clayton kijött, szabadon parádézott, aztán megjött a könyv, és én nem tudtam, hogy mit tegyek, Hayley! De annyit tudod, hogy a gyilkossághoz először egy terv kell. Nem lehetnek szemtanúk. Ezért elküldte Voltört egy horgászúrára. Tudta? Láttam a horgászni mentem tábláját. Voltörnek is olyan van. Kellett egy bűnbak, aki Paulina lett. Igen. Maga küldte az üzenetet. Oda csalt a parkolóba, ami elég közel van ide, hogy gyanúsá váljon. A kést is maga tette a kocsimba, igaz? A saját háza előtt. Jól kitervelte, Frank. De már épp megúszta volna. Miért kellett most elrabolni a Paulinát? Nem, hát nem érti. Miatta volt Clayton, csak 10 évet börtönben életfogytiglant kellett volna kapnia. Nem érdemli meg, hogy megvédje magát, Hayley. Nem érdemel tárgyalás sem! Ez nem igazság! Nem állíthat meg. Mit akar csinálni? Úgy fogom feltüntetni, hogy Paulina kikészült. És mi a legjobb hely az öngyilkosságra, ha nem az, ahol az egész rémálom elkezdődött? Költői igazságszolgáltatás. Jól kidolgozott terv. Kár, hogy megzavartam. Igen, de nem akarom magát is megölni. Nem is kell. Itt számít még két nő. Ettől maga sorozatgyilkossá válik. Rosszabb lesz, mint Clayton Morell. Nem tudom, mit tegyek. Hayley! Hayley, jó vagy? Igen. Hayley! Jól nézel ki. Jól is vagyok. Régóta nem éreztem már így. Hogy van Walter Faraday? Fel fog épülni. Ó, de jó ezt hallani. Majd meglátogatom. Mi lesz Frankkel? Már biztosított róla, hogy bűnösnek vallja magát. Észszerű döntés. Beszéltél Améliával? Újra terápiára jár. Jól is van. Ó, és köszöni, hogy megmentettük a családi vázáját. Mik a terveid? Idáig tényleg nem vettem észre, hogy mennyire felemésztett a munka. Alig várom, hogy magánpraxist indítsak. Rám fér a tempóváltás. Ideje lassítani? Ahogy te csináltad. Így igaz. Segítsek benne? Nem szükséges. Már jól vagyok. Minden jó, ha jó a vége? Azért bevallom, egy kicsit megijedtem. Végre nyugiban randizhattok. Miért érdekel a szerelmi életem? Szeretném, ha boldog lennél. Hát persze. Nem hiszel nekem. Napok óta készülsz valamire. Mondtam már, hogy nem mondom el. Gyere be! Ez meg mi? Az évfordulónk. Mondhatnám, az összes évfordulónk. Ezt a bort ittuk, amikor találkoztunk. És ezek a szendvicsek, amiket a következő alkalommal ettünk. És ez a rúzs volt rajtad az első csóknál. Hayley, ez hihetetlen. Finchernek igaza volt. Tökéletes randi. Fincher? Ezért kérdezget napok óta furcsaságokat? Megkértem, hogy tarts a titokban. Akartam egy tökéletes estét, de... Már nem lesz rá szükség.
Szégyeltem magam, amiért nem jött össze az évforduló. Úgyhogy azt mondtam magamban, kreáljunk egy újat. Pontosan ez az én tervem is. Hayley Dean, szeretlek téged. Attól a pillanattól fogva, hogy megláttalak. Leszel a feleségem? Igen. Magyar szöveg Győri Gergely, hangmérnök és vágó Hollósi Péter, gyártásvezető Gémesi Krisztina, szinkronrendező Kemendi Balázs. A szinkront az HBO megbízásából a Direct Dub Studios készítette. Produkciós vezető Jávor Barbara.